A magyar futball utolsó világklasszisaként is emlegetett Déteri Lajos tekintélyes karriert tudhat maga mögött, annak ellenére is, hogy klasszikus értelemben vett top csapatban sohasem mutathatta meg képességeit, igaz a Juventus zebracsíkos mezét néhány edzőmeccs erejéig magára öltette. Tehetségéről mindent elmond, hogy a magyar bajnokságból képes volt bekerülni a világválogatottba, sőt 1985-ben az aranylabda szavazáson is az előkelő 21. helyet kaparintotta meg egy kirívóan jól sikerült kispesti szezon után. A 80-as években a szocialista rendszer miatt sokkal nehezebb volt külföldre szerződni, mint manapság, mivel külön engedélyekre volt szükség, amit a kormánytól kellett kérvényezni, akik csak nagyon indokolt esetben adtak zöld lámpát az F-fajta üzleteknek. Mindenkit meglepett, amikor 1987. májusában befutott a Barcelona ajánlata. Akkoriban olyan játékosok alkották a katalánok keretét, mint Ben Schuster vagy Gary Lineker, ergo igazi nagyágyukkal együtt bontogathatta volna szárnyait a futball legmagasabb színpadán. De nem a tervek szerint alakultak a dolgok. Jól indult a történet, a barcelonai klub mindenben megállapodott a kispestiekkel és Déterival is. Átigazolási díjként 2 millió dollárra ráztak kezet, a középpályásnak pedig 4 éves szerződést és évi 250 ezer dolláros apanást ajánlottak. Úgy tűnt, hogy létrejön az államszerződés, de váratlanul beütött a krak. Az utolsó fordulóban a Honvéd a Debrecenhez látogatott egy már tét nélküli mérkőzéssel. A találkozót a helyszínen tekintette meg a Barca elnökének a fia, aki látva Détári visszafogott teljesítményét, úgy döntött, hogy módosít az ajánlaton. A 4 éves kontraktus helyett egy szezonos kölcsönszerződést tettek le az asztalra, a 2 milliós összeget pedig 1 millióra redukálták, mondván ha meggyőzi a szakmai stábot, az idény végén újra egyeztetnek a kivásárlási árról. A Honvéd vezetői azonban minél hamarabb szerettek volna, minél jövedelmezőbb üzletet nyílbe ütni, ezért megvétózták a klubváltást. Néhány héttel később két újabb ajánlat került az asztalra, a Frankfurt és a Monaco is hajlandó volt kifizetni az áhított 2 millió dollárt. A vezetőség előzékenyen megkérdezte Détáritól, hogy hol szeretné folytatni a pályafutását, de ő hiába jelentette ki egyértelműen, hogy a Monakóhoz húz a szíve, a klub végül a Frankfurttal kötött megállapodást. Détáriért klubrekordot fizetett a német alakulat, s be is váltotta a hozzáfűzött reményeket. Német kupagyőzelemhez segítette a csapatát, az idény végén pedig megválasztották a Bundesliga legjobb légiósának. Nem csoda tehát, hogy újra felkeltette a topklubok érdeklődését, ismét jelezte a Barcelona, hogy szívesen látná a soraiban, de a Juventus 6 millió dolláros ajánlatával nem tudott versenyezni. Ahogy egy éve korábban a Barszával, 1988 nyarán is szóbeli megállapodás kötetett, ezúttal a Juvéval, de időközben becsúszott egy 8 millió dolláros ajánlat az Olympiakosztól. A Frankfurt értelemszerűen a görögök mesés ajánlatát acceptálták, Détári pedig hiába mozgatott meg minden követ a torinói szerződés kapcsán, nem volt választása. Így írt erről a könyvében. Még az utolsó pillanatban is könyörögtem a tavasz folyamán megismert Vinicio Fiorinellinek, a szabadúszóként a Lazio és a Milán mellett a Juvét is képviselő menedzsernek, hogy intézzel nekem a torinói szerződést, de akkor már ő sem tehetett semmit. Kénytelen voltam az Olympiakoszhoz igazolni. Görögországban még tovább emelte renoméját, két eltöltött szezonja során 67 meccsen 37 gólt szerzett, ami 1990 nyarán szériás szerződést ért, aláírt a Bolognához. A hétszeres bajnoknál sem vallott szégyent, nem hiába kopogtatott 1991. áprilisában az AC Milán, akik Ruud Gullit sérülése miatt azonnal bevethető irányítót kerestek, Arrigo Sacchi edző pedig ragaszkodott a magyar karmesterhez. Ez a sztori is ígéretesen indult, előszerződést írtak alá, de három héttel később a vezetőség kinevezte Fabio Capellót a milánói gárda élére, aki mással képzelte el a csapat megerősítését. A Bologna a szezon végén kiesett az élvonalból, így Détárinak az 1991-1992-es szezon előtt lehetősége adódott a Juventusszal tartani az együttes nyári amerikai felkészülésére. Nem vallott kudarcot, megkapta a 10-es mezt, a torinóiak ideiglenesen megbízott trénere, Antonio Cucuredu így nyilatkozott róla.
Ott van a 3-4 legjobb légiós között. Jobb csapatot érdemelne annál, mint ahol most játszik, megvan hozzá a klasszisa, hogy beilleszkedjen egy ilyen helyre. Cucurella helyett azonban Giovanni Trapattonit nevezték ki, ő pedig nem számolt Détárival, aki végül visszatért Bolognába és az olasz másodosztályban folytatta a pályafutását. Ekkor úszott el az utolsó szansz is, hogy európai topklubban szerepeljen. Légiósként pályára lépett még az olasz élvonalbeli Ácsi Anconában, a Genoában, a svájci Xamaxban és az osztrák másodosztályú Szent Pöltenben is, de nem sikerült többi a csúcs közelébe jutnia. Détári Lajos története egyben szomorú és tanulságos. Jól reprezentálja a futballvilágot markában tartó üzleti érdekeket, és hogy a futballisták milyen szerepet töltenek be a kapitalista rendszerben. Emlékezhetünk, nem Détári az egyetlen ígéretes magyar labdarúgó, aki a tulajdonosi érdekek áldozatául vált. Ebbe a kalapba sorolhatjuk Zsuzsák Balást is, aki több nyilatkozatában is elmondta, hogy a PSV nem tűrt appellátát, amikor befutott az Anzsi Marcskola 14 millió eurós ajánlata. Nem volt más választása, mennie kellett, hiába voltak más megkeresései is.